Sziasztok, sok szeretettel köszöntök mindenkit az új konyhámból, most már berendezve. Aki esetleg nem látta azt a videót, amiben megmutatom, hogy hogyan is alakult át a konyha, annak ajánlom az alábbi linken ezt a videót is, ugyanis tiszta konyha, rendes ház. Jó, mivel közelednek az ünnepek, arra gondoltam, hogy a kacsát veszem egy kicsit előtérbe, és megmutatom, hogy egy ilyen pecsenye kacsából milyen ételeket lehet készíteni, mennyi fajta, mennyi típusú étel készíthető, hogyha egyben vásároljuk meg, ami egyébként árban is most azt eredményezi, hogy jobban járunk. A mennyisége, illetve a kilója az 2,320, tehát majdnem 2,5 kilós kicsikéről van szó, és meg szeretném mutatni, hogy nem csak sültet lehet belőle készíteni, hanem darabolva, részeire szedve levest, főételeket, kacsasztéket, kacsasültet és még számos olyan dolgot, amit akár az ünnepi készülődéshez is fel tudtok majd használni. Úgyhogy részeire szedem a kacsát, úgyhogy több részben mutatom majd meg ezeket az ételeket. Elsőnek jöjjön a kacsa darabolása és egy kacsaleves. Junge Ente, mint az a felirat is tanúsítja, fiatal kacsáról van szó, ugye pecsenye kacsa van írva rá, friss, kizsigerelt pecsenye kacsa belsőséggel, jó, illetve aprólékkal. Jó, hát nézzük, semmi extra, íme a kacsa. Ez most egyébként elég sok boltban kapható, tényleg normális áron, és ami benne található még, az egy ilyen meglepetés zacskó, amiben benne vannak további alkatrészek. Mik ezek? Egy kis zúza, egy kis szív és egy kis nyak. Nagyon szépen ki van tisztítva, és nem is szőrös. Úgyhogy ez a márka egyébként elég jó, mert sok kacsánál tapasztalom azt, hogy jó szőrös, de ez teljesen elő van készítve. Hát nézzétek meg. Ilyen egy Junge Ente. Na, mit is lehet belőle készíteni? Már mutatom is. Először is, ha megveszünk egy ilyen egész darabot, akkor érdemes földarabolni, és az alkatrészeket külön-külön szétszedni. Hogyan távolítjuk el először is a szárnyát? Nagyon egyszerű, kifordítjátok, itt csináltok egy bemetszést, és az egészet kitöritek így, puff. Innentől kezdve már le is jön. Ez az első művelet. Oké. Akkor van egy szárnyatok. Ez jó lesz majd a levesbe. Megcsináljátok a másik oldalt is. Puk, vágás. Így. Kitörés. Van most már két szárnyunk, hát ezek ugye húsosak, úgyhogy a levesbe igen jók lesznek. Van itt egy ilyen nagy bőrke, azt is levágjuk. Ez is mehet majd kisütésre. Van a farrész, azt inkább egy bárdal vágom. Ennek ugye ezt a részét itt a püspök falatjából ezt a részt ki kell vágni, és ezután már használható. Semmit nem szabad kidobni, mindent fel kell használni. Hát ugye a magas áraknak talán az az egyik előnye, ugye más előnye nagyon nincsen, hogy kicsit talán mindenki jobban odafigyel a gazdálkodására és az anyag felhasználásra, hiszen rengeteg élelmiszer ment pocsékba az adatok szerint. Úgyhogy minden háztartásban az jár majd jól, aki egy nagyobb alapanyagot több részre szedve minél változatosabban tud elkészíteni és felhasználni. Ehhez viszont ötletek kellenek. Mit főzek például kacsából? Arra itt vagyok én. Jó, adom az ötleteket. Tehát nagyon egyszerűen nézzétek, most lefejtem a mellehúsát. Ugye ebből kettő is van, ebből vagy sztéket, vagy sültet lehet készíteni. Érdemes levenni, hiszen a csontokból mi alaplevet, illetve levest fogunk készíteni. Mármint, hogy mi, hogy ti, meg én. Egy bemetszés itt, egy bemetszés még itt a combnál, és le is jött a mell. Nagyon szépen. Így. Tehát van egy ilyen szép kis mellünk egyszer. Mivel két oldala van, így van belőle még egy. És akkor most ott tartunk, hogy van még két comb. Nagyon egyszerűen szintén ki kell fordítani, egy ilyen masszázsal. Ki kell fordítani ugyanis ezt a csontot, ami itt van belül, és ha így kifordítjátok és már látszik, akkor lehet levágni kényelmesen, úgy, hogy nem vágjuk el a kezünket. Comb. Kifordít, kibújik, levág. Így. Alakulunk. Na és akkor itt van ez a valami, ezzel mit csináljunk? Vannak zsírosabb részei, azokat le kell vágni, hiszen ezeket ki fogom sütni.
A kacsazsír ugyanis nagyon finom, akár kenyérre kenve lila hagymával is kiváló lehet. Akkor vannak ugye azok a részek, amik kicsit húsosabbak, ezeket is érdemes lejjebb venni, ezt sütésre szedem szét, és mivel a levesben nem kell sok zsír, én a gerincen, a háton lévő részeket is leszoktam így vágni, ebből nagyon finom töpörtyű tud kisülni. Na, ezeket még itt lefarigcsálom, ti is tegyétek majd így. Szóval, mikor lejöttek a kisebb alkatrészek, akkor kapunk, vagy marad egy ilyen, majdnem kihagytam ezt a kis zsíros jó kis részt, akkor kapunk egy ilyen letisztított dolgot. Na, ez a leves alapja. Fogjuk, és nagyon egyszerűen bemetszünk itt egy erősebb késsel, vagy súlyosabbal, és ugye ketté hasítjuk. Így. Na most ugye itt van egy kis nyakvég, itt van egy kis csontozat. Ezeket a csontozatokat így, ahogy van, beletehetjük hideg vízbe, és már is el tudjuk belőle készíteni a kacsaleves alapját. A kacsalevesbe tesszük még egyébként a nyaki részt, így, ahogy van, a zuzát, nagyon szép tiszta, illetve a szárny részeit. A szárnynak viszont csak ezt a helyes részét helyezzük bele, ugyanis a szárny másik részét én inkább sütésre javasolnám, de ha valaki szeretné a levesbe belefőzni, akkor még tartalmasabb lesz, de most nem ez lesz. Ugyanis úgy van fölépítve a recept, hogyha így szétkaptok egy kacsát, és hasonló módon részeire csomagoljátok, és akár le is fagyasztjátok, a kacsának kimondottan jó, akkor több nap, több kolbász, tehát el tudjátok osztani a hétre. Hogyha havi étkezésben gondolkodtok, akkor mondjuk egy héten lehet egyszer kacsa, tehát egy hónapban lehet 4-szer kacsa étel. Jó? Így elosztva. Akkor nézzük. Sóval elkezdjük főzni. Így szép lassan, hideg vízbe. Jó? Amikor fölforr, le kell habozni, hogy tiszta legyen a lé. Na de mit csináljunk a többi dologgal? Részeire szedjük és elcsomagolom. Amit még beszeretnék mutatni, ugye, az az, hogy a zsírt azt elkezdem kisütni. Méghozzá egy tepsiben. Mire is jó a kacsa zsír? Látjátok, ez itt már olvadt formájában van, elkezdem felmelegíteni, méghozzá egy olyan tepsiben, ami ugye egyébként az indukciós lapon is működik. Ez prima dolog, már csak azért is, mert praktikus. Szóval, hogyha a kisült kacsa zsírt beleteszitek egy edénybe, miután egy kicsit kihűlt, két része fog szétesni, az egyik a pecsenye szaft, a másik pedig a zsír. Ha kihűtitek hűtőben teljesen, akkor lehet látni, hogy nézzétek, az aljában lesz ez a nagyon finom, nagyon ízes, jó, nem annyira szép, de rendkívül finom ízeket tartalmazó sült rész, ami főleg abból adódik, hogy kifolyik a hús lé, illetve a zsírból is kisülnek azok a dolgok a húsos részekből, amik aztán ilyen tartalmat adnak ennek a mártás alapnak. Mert hogy a jó mártáshoz majd szükség lesz erre. Tehát azt csináljátok, hogy fogjátok és ezeket a kisebb darabokat rakjátok bele egy kis zsírral kibélelt tepsibe, vagy ha van korábbi kacsa zsír, mint például nekem, akkor ezt tegyétek az aljára, vegyétek le, fölözzétek le a zsírt, és ebben kezdjétek el kisütni a cafrangokat. Így. Ide teszem bele egyébként én még a püspök falatját is, ami így egy nagyon rendkívül finom csemege lesz a friss kenyér és a lila hagyma mellett. Ezeket pedig ugye elcsomagolom, és ezekből az alkatrészekből a következő részekben fogok ételeket készíteni. Úgyhogy azt javaslom nektek, hogy mindegyik videót nézzétek meg egymást követően, és akkor összeáll az a kép, hogy miket is lehet készíteni egy ilyen egész kacsából.